Milyen élményeket kap az, aki kijön hozzátok Kőbányára? Hát csak jókat. Igazából úgy terveztük meg, hogy ez egy ilyen gasztró és zenei élményeket felsorakoztató hely legyen. Nagyon leegyszerűsítve, jó sör, jó kaja, jó zene, egyelő boldog emberek, legalábbis mi ezt gondoljuk. Úgyhogy tényleg olyan egyedülálló az ital kínálatunk, akár csak abból indulunk ki, hogy 10 különböző monyó craft-sör van Csapon, Ipától, Lágeren át a Porterig. Van egyedi préslevünk kollabban a Funky Forest-tel, olyan minőségi szeszes italokat, és nagyon széles választékot próbálunk lefedni. Lesz saját monyóüdítő, monyókóla, monyó marakujás limonádé akár, hogy itt próbálunk egyrészt itt hatni italba, úgymond az ízelőbimbókra, és a Tuning Burgernek a csapatával egy nagyon király menüt fejlesztettünk ki, ami olyan elemeket is tartalmaz, mint a pörkölt szaft koviúbival, friss kenyérrel, de a barbecue fogásokon át a quesadilla hamburger, és emellé úgymond a lényeg, vagy ami úgy ráteszi a pontot az íre, a magyar alter és könnyű zenei felhozatalnak tényleg azok a bandák, amiket mi is nagyon szeretünk, meg úgy gondoljuk, hogy az a réteg, aki fogyasztja így a söreinket, azok is nagyon szeretik. Alapvetően még nagyon tetszik a kezdeményezés, meg hogy megy a kézműves sör így együtt a zenével. Mi is ezen dolgozunk már évek óta, úgyhogy mi nagyon támogatjuk őket, és reméljük, hogy sikeres lesz. És nem tudom, kóstoltátok-e az itteni parti animálsörüket, ahhoz mit szóltak, ha kóstoltátok? Ha nem tartottatok volna minket fel, akkor most azt kóstolnánk. Viccet félretéve, tényleg még egy marakujás limonádén vagyunk túl, úgyhogy remélem, hogy a következő sor az lesz, úgyhogy megyünk, megkóstoljuk. Hát azon gondolkodtunk, hogy nagyon sok olyan fogyasztó vagy vendégünk lesz, aki lehet még nem ismeri a craft söröket, vagy még most fog velük megismerkedni. Ezért mindenképp akartunk egy ilyen ivósört, ami egy ilyen belépő kategória. Mi ezt a pilseni láger típust tűztük ki célul, egy 4,5%-os, amivel tudod koncerten úgy jól lehet csapatni, sokat meginni. Úgyhogy egy ilyen ropogós, friss, csekomlós lágerről, aranyszínű lágerről van szó. Party Animal nevet kapta, és leginkább itt lesz majd csak kapható. Az van, hogy előbb elkészült a kinti plac, mint a benti, úgyhogy az üzem sajnos még nem indult el, de tényleg hetek kérdése remélhetőleg, és akkor hát Közép-Európa egyik legmodernebb sörfőzdéje foglal itt mögöttem majd helyet, benne amúgy egy látványpékséggel is, ahol kovászos kenyerek lesznek, lesz egy teprumunk, ami a kocsma, úgymond a sörfőzdén belül, aminek a galériájáról lehet majd látni az egész sörfőzős folyamatra, és remélhetőleg augusztusra a koncertek előtt főző látogatással várjuk majd a vendégeinket, ami egy ilyen tök nagy, unikális csavar szerintem a többi szórakozóhoz képest. Kijössz délután 5-kor, 6-kor, megnézed a sörfőzdét, beülsz egy sörre, és kijössz a kedvenc bandádra bulizni egyet.